Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit itt a Segítségtehetség műsorunknak a 4. adásában. Vendégem Berki Dávid. Szervusz Dávid, mutatkozz be nekünk, kérlek. Szervusztok, én Berki Dávid vagyok, és a Székesfehérvári Hermann László Zeneművészeti Szakgimnáziumban tanulok. Most 5. évfolyamon vagyok jelen, és zongora tanszakon. Itt elmondtad már, hogy zongorázol. Hány éve űzöd? Ez most a 11. évem. Miért szeretted meg? Mi az, ami megfogott téged így igazán ebbe, magában a zenébe, és aztán meg kifejezetten a zongorázásba? A zenében igazán most visszatekintenék itt az első osztályra, ahol is édesanyám ragaszkodott hozzá, hogy valamilyen mellékelfoglaltságot űzzek az iskola mellett. Én első osztályban boxoltam, ami hát így... Éles, érdekes, ez nem szokott így, nem ezt gondoltam volna, hogy a zongora meg a box, de igen. Nem annyira vonzott úgymond annak a sportnak az erőszakossága. Ezt most nyilván 7 éves fejjel mondom, hogy erőszakos. Aztán azt abba is hagytam egy pár hónap után, és így második év elején mondta édesanyám, hogy akkor zenéljek, és mondta, hogy akkor hegedű, gitár vagy zongora. Én pedig mondtam, hogy legyen zongora. Volt valamilyen, mit tudom én, mese, amit láttál, vagy miért mondod azt, hogy pont a zongora? Ez csak ilyen... Nemrégiben gondolkodtam egyébként ezen, hogy valószínűleg ilyen gyerekkori emlékek folyamán jött fel bennem. Nagyon sokat hallgattunk zenét, főleg autóban, jazz együtteseket, és ott így megtetszett már kicsinek is a hangzása, már hogy a zongorának. És nekünk volt régen egy pianinónk, azt is szerettem nyomogatni, meg játszogatni rajta, ilyen 3 évesen is. Van-e olyan eredmény, amire büszke vagy? Tehát, hogy már nagyon régóta zongorázol, és én tudom azt, hogy nagyon szép, nagyon magas szinten műveled ezt, és hogy nektek szoktak lenni hangversenyeitek is, meg ilyesjellegű dolgok. Van-e olyan dolog, nem feltétlenül kell versenynek lenni, vagy ilyesminek, de hogy amit te azt gondolod, hogy nagyon büszke vagy rá, hogy ezt elérted? Úgy gondolom, hogy ez egy folyamatos dolog, amit elérek nap, mint nap. Nekem ugye meghozták az asztalt, én pedig folyamatosan próbálom letenni dolgokat rá. Itt kedves emléknek számít nekem az, hogy amikor elkezdtem már az első évben előképző első osztályában is már koncerteztünk évvégén. Édesanyámmal egyébként, mert ő is zongorázott régen, aztán a tanár úrnak ez volt az ötlet, hogy akkor négykezesezzünk. Aztán a 3. évenben egy megyei versenyen nyertem nívódíjat, meg utána országos 4-kezes versenyre készültünk, ahol végül csak a válogatóba jutottunk, de az is így szép emlék bennem, hogy így eléggé fellendült úgymond a kezdeti, hát nem karrier, de hát így szóval igen. Tehát ezek az eredmények azért megerősítettek téged abból, hogy ezt folytatni kell, és tovább kell vinni, nem? De... Igen, megerősítettek, valamint így a barátaimnak és az osztálytársaimnak a véleménye, hogy szeretik például hangsúlyozni azt, hogy amikor engem hallgatnak mondjuk egy tanszaki vagy bármilyen koncerten, akkor nem izgulnak értem, mert magabiztosnak látnak, és ez azért úgy jól esik. Mennyi felkészülést igényel egy hangverseny? Vagy éppenséggel ezek, amikről meséltél, hogy most például az a 4-kezes verseny? Hát a 4-kezes verseny, emlékszem, jó, most mondjuk egy alapfokú képzésben, és még az alapfokú vizsga előtt beszélve mondjuk úgy érdemes 1-2 órát gyakorolni a gyereknek, vagy hát aki ugye ezt űzi. Hát emlékszem a 4-kezes versenyre még viszonylag sokat készültünk, volt, hogy még szünetben is bementünk gyakorolni az iskolába, téli szünetben. Az is egyébként egy tök kedves emlék nekem. Számszakilag ez mit jelent? Tehát, hogy hetente hány órát zongorázol, hogyha ezt így lehet így mondjuk úgy mérni, mint a boltba parizert, hogy most 1 kilót parizert kérek van, és te hány órát zongorázol? Hát ezt én inkább napi számra tenném ezt a beosztást, és hogy most már komolyabb dolgokról beszélünk, mondjuk egy konzervatóriumról, akkor egy olyan kezdetben egy napi minimum 3 óra talán azt megköveteli a pálya, aztán később minél kevesebb ugye az óra,
hát, hogy a közismereti, meg ezek az egyéb ilyen elfoglaltságok annál többet. Tehát, hogy nekem most egy ilyen 4-5-6 órát, tehát általában én szoktam gyakorolni. Hétvégén is? Hétvégén sokszor mondják a tanárok, hogy inkább pihenjük, de a hétvégén is egy ilyen 2-3 órát gyakorlok így naponta. Aztán majd az a későbbiekben majd még növelkedni fog olyan, hát akár napi 7-8 órára is. Tehát ebben van ezért egy növekedés, hogy elkezdi az ember ilyen 2-3 órákkal, amikor még kisebb, és akkor utána így szépen felfelé. Hát általában, ezt általánosságban mondom, igen, ez így ugye megfelelő. Volt-e olyan alkalom, amikor te már feladtad volna? Tehát, hogy olyan, hogy visszaemlékszel erre, hogy volt valami nagyon rossz élmény, vagy az, amikor már tényleg túl sok volt, azt érezted, és hogy inkább ezt te abba hagynád? Nekem mi elég sok helyen laktunk, sokszor költöztünk gyerekkoromban, és azt hiszem a negyedik tanáromnál voltam, és édesanyám átkért egy másik tanárnőhöz bizonyos okok miatt. Egyébként nagyon sokat köszönhetek annak a tanárnőnek, ő segített nekem a konzervatóriumba bekerülni, viszont amikor az első alkalommal találkoztunk, hogy ott hárman beszélgettünk, édesanyám, a tanárnő és én, akkor így volt neki egy ilyen megjegyzése, hogy kötelező gyakorolni 1 órát. Na most én eddig úgy gyakoroltam, mert hogy addig a pontig, hogy nem is vettem észre, hogy mennyit játszok, egyszerűen csak leültem és élveztem. Itt a kötelező szó hallatán... hát ez megrémített? Inkább egy ilyen kis serdülőkori lázadásnak mondanám, és hát toporzik voltam otthon, hogy én már pedig nem fogok gyakorolni, meg én abba hagyom, én nem akarom ezt csinálni. ez ennyire rosszul érintett engem, de szerintem ez személyes. Embere válogatja. És mi lett ennek a helyzetnek a megoldása? Mert mégis az van, hogy még most is zongorázol, tehát nem adtad fel, hogy ez mit gondolsz, ez kinek volt köszönhető? A tanárnőnek ugyanúgy, anyukámnak is, hát nekik kettőknek főleg én úgy gondolom. Vannak különböző művészeti ágak, elég sokféle van, hogyha azt vesszük alapul. És ezekben mindig azt szoktuk mondani, hogy a tehetség mennyire fontos. Mit gondolsz a zenében? Ahhoz, hogy valaki egy kiváló, nagyon magas szintet érjen el, mennyire fontos tehetségesnek lenni, vagy illetve inkább úgy kezdem, hogy a tehetség kiváltható szorgalommal? Így van. Ez elég meghatározóan, mondjuk így, egymás között is szól meg ez egy mond a zenészek között, hogy 10% tehetség és 90% gyakorlás. Hát igen, itt a nagyja, talán a belefektetett erőn múlik. Tehát alapvetően azt mondod, hogy azon nyugszik, hogy igazából ki mennyit tesz ebbe bele, és hogy akkor annak függvényében tud kivenni belőle. Hogyha megadatott neki a tehetségen kívül az összes körülmény, illetve a kitartása, akkor igen. Mik a céljaid? Így ez lehet távoli cél, mit tudom én, egy Puskás Aréna koncert, vagy ilyesmi, vagy egy éppenséggel egészen más, hogy mik azok a rövid távú céljaid és hosszú távú céljaid, amiket most kitűztél magad elé, vagy szeretnél elérni? Nekem van 1-2 ilyen pillanatkép a fejemben, ami jövőbeli, és még nem létezik, de szeretném őket megvalósítani. Én szeretnék idén felvételizni mindenképp egy zenei főiskolára. Valószínűleg a Zeneakadémiát célzom meg elsőnek, de egyébként ez tanárfüggő abszolút, hogy ki melyik tanárnál szeretne tanulni. Ilyenkor már nem az iskolát nézzük. Aztán hát az egyik ilyen rövidebb távú célom az a felvételi, aztán a másik az egy sikeres diplomakoncert, úgyhogy ott van az összes hozzátartozom. Illetve voltunk most hétfőn a barátnőmmel ő Hegedűs Endrének a Chopin estjén az Zeneakadémián. Ez a koncert volt, és nagyon tetszett az élmény, hogy ott 850 embernek ő csupa szívből tele élvezettel adja elő a számára szinte a legkedvesebb darabjait. És ez szerintem minden
komolyan elhatározott zongoristának egy hasonló kép van a fejében, hogy egyszer ő fog ott állni fragban, vagy hát pontosabban ülni, és összehangolni az ő lelkét a közönségével. Te csoda gyereknek tartod-e magad? Nem, egyáltalán nem tartom magam a csoda gyereknek. Semmilyen tekintetben sem. Tehát, hogy ne én értsd úgy a csoda gyereket, hogy hát, bocsánat, ezt nagyon akartam magyarázni, de igazából ezt mindenki maga értelmező, hogy mit ért csoda gyerek alatt, de akkor nem úgy gondolod, hogy te nem vagy ilyen. A egyes adottságaira mondom, hogy hálás vagyok érte a Jóistennek. Itt a fülemre gondolok, meg arra, hogy nekem a családomban nagyobb háttérben jelen van a zene. Szóval úgy gondolom, hogy talán volt mit örökölnöm. Viszont én mindig is felnéztem és fel fogok nézni az én abszolút zseni zongoristákra, akik, hát például Kocsis Zoltán. Tehát azt mondod, hogy még nagyon hosszú út áll előtted, és hogy nagyon sokat kell tanulni, de hogy ez igazából a gyakorlás az, ami át fog segíteni ezen vagy illetve segíteni fog elérni a céljaidat, rövid és hosszú távon is akár. Így van, a gyakorlás, valamint az egyéb körökbe való bekerülés az nagyon fontos. Hát azt körülbelül egyébként ilyen 70-80 éves korára éri meg egy zongorista úgy igazán, hogy az már tökéletes legyen, és már testmozgás nélkül bármit a kezeivel át tudjon adni valakinek. Van egy kedvenc műved? Kedvenc művem úgy konkrétan nincsen, többet tudnék ide sorolni, inkább zeneszerzőket tudnék és irányultságokat mondani. Hogy mi, az pedig én Szermély Rachmaninovot szeretem, az ő műveit, főként zongorálék műveit, illetve Chopin még egy meghatározó zeneszerző. Volt olyan, hogy te úgy érezted, hogy téged kinéznének? Vagy éppenséggel, hogy irigykedve néznének rád, vagy érezted azt, hogy most nyilván ez egy különleges érdeklődés, hogy valaki ilyen mélyen műveli a zenét, mint te, hogy ugye miatt téged valami hátrány ért volna így egy társaságon belül, baráti társaságon belül az iskolában, vagy ilyesmi? Nem, én nem éreztem ilyet, mert alapból a személyem az viszonylag közvetlen, és mindig is mindenféle körben mozogtam, már általános iskolában is, szóval sosem szóltak be emiatt, vagy ilyesmi, viszont ez nem feltétlenül van így mindenkinél, sok olyan embert ismerek, akiket emiatt kinéznek. Alapból introvertáltabbak szerintem a zenészek, és biztos sokakat ért valamilyen bántás vagy zaklatás esetleg. Végszó gyanánt szeretnél-e valamit hozzáfűzni, valami, ami eszedbe jutott esetleg egy üzenet azoknak, akik hasonló pályára szeretnének lépni, vagy más fiataloknak, akiket érdekel ez az egész világ? Az első és legfontosabb az a türelem. Itt tényleg az eredmények azok hosszú távon jönnek elő. Szóval és ha most konkrétan zongoráról beszélünk, vagy igazából bármilyen más hangszerrel, itt aki már ezt komolyabb szinten kezd elűzni, szóval nem csak eljár zongorázni, aminek szintén persze rengeteg pozitív hatása van, meg hát nagyon jó elfoglaltság. Szóval aki komolyabb szinten űzi, az nem várhatja el sem saját magától, sem a mentorától, tanárától azt, hogy megveregesse neki a vállát minden óra után, hogy jaj, de ügyes. Ide nagyon nagy fegyelem kell, szigor és önakarat, valamint türelem, de ez ki fog fizetődni, és ezt nagyon sok helyen elő fog jönni az életbe. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél a műsorunkba, és én nagyon sok sikert szeretnék neked kívánni a jövőben, és kívánom, hogy teljesüljenek az álmaid. Nagyon szépen köszönöm.